Ha végig gondolok arra, hogy ez a 25 év micsoda óriási fejlődést mutatott, akkor én egyrészt nagyon jól érzem magam ettől, tehát azt gondolom, hogy a szervezők, a témavezetők nagyon jó munkát végeztek. Nagyon nagy öröm volt idén is a Dental World esztétikai kongresszusának témavezetőjeként itt lenni. Azt látom, hogy a kongresszus nagyot nőtt. Bizonyos szempontból, ami számomra különösen fontos, ez különösen igaz is, nevezetesen, hogy roppant sok országból érkeztek már kollégák, látogatók, még Barbadosról is. És én azt gondolom, hogy közeleg a jövő év, a következő Dental World ideje, amikor 25 éves lesz a rendezvény, és hogyha végig gondolok arra, hogy ez a 25 év micsoda óriási fejlődést mutatott, akkor én egyrészt nagyon jól érzem magam ettől, tehát azt gondolom, hogy a szervezők, a témavezetők nagyon jó munkát végeztek, és egyúttal arra bátorítok mindenkit, hogy jöjjenek el 2025-ben, mert még izgalmasabb, még színesebb programokat fogunk hozni, és nagyon sok kollégával fognak tudni találkozni külföldről is. Látom a beszélgetéseket, amik létrejöttek, tehát itt a helyük, aki szereti a fogászatot, annak itt a helye 2025-ben is.